16. kerületben található az Erzsébet-liget, ami a kerület egyik legjelentősebb kulturális és sportközpontja. Ez ad otthont a Jógaliget és fitness stúdiónak. Bublik témával, a Jógaliget anyjával fogok beszélgetni erről a fantasztikus helyről. Szia, Timi! Először is boldog névnapot! Az lenne az első kérdésem, hogy miért pont így nyitottátok meg a Jógaligetet? Igaziból mi nagyon sokat keresgéltünk, sokat kerestük a helyét ennek a létesítménynek, és egy véletlen folytán találtunk rá erre a kiadó helységre, és azonnal beleszerettünk. Fantasztikus a kertvárosi környezet, láttuk, hogy itt rengeteg fiatal van, és egy sok anyuka például, akik babakocsit tologatnak a ligetben, és ezért tetszett meg nekünk ez a helyszín. Mit gondolsz, mennyivel másabb egy ilyen külvárosi helyen egy jógaközpontot fenntartani, mint mondjuk a belvárosban? Teljesen más szerintem. Mások az igények, más a vendégkör, tehát ahogy én így látogatok belvárosi klubokat, látom, hogy azért jelentős különbségek vannak a belváros és a külváros között. Nálunk az összes korosztály megtalálható, tehát nem csak a nagyon fiatal felnőttek, amit a belvárosban látok, és sokrétű szolgáltatást keresnek. Tehát nem csak egyféle jogatípust kell például fenntartanunk, hanem széles skáláját a joga és fitness irányzatoknak. Hát igen, elég széles a jóga órák kínálata. Felsorolnád, hogy milyen órákat tartotok? Megpróbálom. Hot jogából 2 sorozatunk is van. Vannak alkalmazott jogatípusaink, mint a női jóga, vagy a gerinc jóga, ilyen a babás jóga, vagy a kismama jóga is, ami egy speciális szegmensnek szól, és van még az 5 tibeti jóga gyakorlat. Azt hiszem, ennyi jógánk van. És mit gondolsz, mi a sikeretek titka? Hát ezen nem gondolkodtam még. Én merem azt hinni, hogy a minőségi szolgáltatás, és az, hogy figyelünk a vendégekre. És elsősorban mi az a célcsoport, az a korosztály? Milyen nemű emberek azok, akiket így megcéloztok az órákkal? Tehát kik látogatják leginkább az órákat? Mit szeretnétek, hogy kik jönnének többen? Nagyon érdekes ez, mert azt gondolom, hogy pont a jógában minden korosztály és mindkét nem meg tudja találni azt, ami számára jó. És ezért én azt szoktam mondani, hogy a születés előtt 6 hónappal már el lehet kezdeni a jogázást, ugye a mama pociában, és aztán 123 éves korig lehet jogázni, és minden életkorban megtaláljuk azt, ami az adott korosztálynak megfelelő. Ilyen célok például az, hogyha valaki méregteleníteni, vagy fogyni szeretne, akkor erre abszolút jó például a hot jóga. Aztán ilyen cél az, hogyha mondjuk derékfájással, vagy valamilyen mozgásszervi problémával küszködik. Ez is azt gondolom, hogy sajnos már a fiataloknál is megjelenik. És ilyen cél az, hogyha valaki egy kis nyugalmat szeretne, tehát a stresszt levezetni valahol.
Maros Andrát kérdezem a baba jógáról. Mióta foglalkozol a baba jóga oktatásával? Hát 1 éve. Tavaly szeptemberben kezdtem itt ebben a klubban oktatni. És hol tanultad meg, hogy kell oktatni a baba jógát? Itt Pesten az egyik jóga központban, Ashramnak hívják egyébként. És mi a különbség a kisebb babák és a nagyobb babák között? Hát a legnagyobb különbség, hogy a kisbabás jogán ott van babamasszázs, a nagybabás jogán ott nincsen. Mivel ugye a nagyobb gyerekek már nagyon mozgékonyak, ők nem viselnék el azt a 20-25 vagy esetleg 30 perces masszást, úgyhogy nekik az már túl sok. Egyébként hasonló, a nagybabás jogán van egy pár egyéb jellegű, tehát más jellegű mozgás is, de hasonló különben a két. És olyankor mit tudtok csinálni, amikor egy baba elkezd sírni az órán? Semmit. Tehát akkor sírnak, vagy hát általában többségében mondjuk éhesek, vagy álmosak. Tehát ugye akkor az anyuka vagy megeteti, vagy kicsit távolabb viszi akkor, és akkor elalszik, de semmit. Tehát ez itt benne van. Itt belefér. És kb. Hányan szoktak járni az órákra? Hát ez változó. Mondjuk itt többségében 3-4 anyuka picivel, de például ahol tanultam, ott 10-12-en is voltak. Tehát ez mondjuk attól is függ, gondolom, hogy a városnak melyik részén. És mire jó, tehát mit fejleszt a jóga a kisgyerekeknél? Hát mozgás koordinációhoz jó, korai fejlesztéshez is jó, azon kívül hogy a baba és mama kapcsolatot ápolja még. Tehát végülis ez a 3 fő szempont, ami leginkább. Meg hát természetesen a mozgékonyságát is fejleszti a gyereknek, de végülis az alapban többnyire meg szokott lenni. Akkor tedd össze a tenyeredet a mellkas előtt, és kezd el dörzsölni forróra. Helyezd a forró tenyereket a lehúnyt szemekre, és hagyd, hogy a szemhéj átitatódjon ezzel a forrósággal. Érezd, ahogy a meleg szétolvad a szemhéjakon, és minden feszültség távozik erről a területről. Majd pislogva nyisd ki a szemed a tenyérbe. Fokozatosan engedj fényt a tenyér belső feléhez, és kezd el lassan távolítani az orcától. Engedd, hogy a fókusz magától beálljon, és újra engedd imapózba kezded a mellkasat. Hogyan jött az ötlet, hogy kombináljátok a jogát és a fitnesszt? Hát a helyadottságaiból következik ez. 2 terem van ugye a jogeliget és fitness stúdióban, és itt korábban is működtek már aerobik órák. Tehát azt gondoltuk, hogy erre érdemes építeni, de a mi igazi szerelmünk, amikor indultunk, az a jóga volt. Tehát így nem volt nehéz a választás. Azt gondoltuk, hogy aerobikot, fitness órákat érdemes csinálni, és jogát pedig szerettünk volna csinálni. Tehát így alakult ki a profilunk. Akkor eldöntöttük, hogy az egyik teremben csak jogaórákat fogunk tartani, úgy alakítjuk ki a környezetet, hogy ott a jogázáshoz a legtökéletesebb feltételeket megteremtsük, és az aerobik terem az pedig adott volt, ez egy jó felszerelt terem volt, oda pedig olyan órákat indítottunk, amiről azt gondoltuk, hogy itt a környéken lesz rá kereslet. A jóga és a fitness között melyik a népszerűbb? Ez nagyon változó, van olyan időszak, amikor a fitness órákon vannak többen, van, amikor a jóga órákon vannak többen. Rengeteg mindentől függ, próbáltuk megtalálni ennek a kulcsát, mert nincsen tapasztalatunk, még komoly tapasztalatunk ebben a kérdésben. Függ az időjárástól éppen, függ attól, hogy milyen vendégek találnak el ide hozzánk. Egyébként azt lehet mondani, hogy eléggé kiegyensúlyozott most már, tehát nagyjából a vendégeink fele jogázik, a vendégeink fele fitnessezik, és van körülbelül egy 10% a vendégkörnek, aki szívesen vesz részt mind a 2 órán, és váltogatja azt, hogy éppen milyen órára jár. Ez nekik is szerencsés, hogy itt van jóga és meg fitness is, mert tudják éppen a szája ízük szerint válogatni azt, hogy milyen órára mennek be.
Befejeztem, azt hiszem. Igen, ezt igen. De De ez tetszik, nekem ez tetszik.